Dicsőség Jézus Krisztusnak. Dicsőség mindörökké. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntelek benneteket, öröm gyerekek, kedves édesanyám, édesapám, kedves családtagok, abban az örökbeli szép alkalomból, Isten kegyelméből ma először részesültök Krisztus szent testében és vérében. De mielőtt ez megtörténik, hálát adunk és megköszönjük a mennyei atyának, hogy itt lehettek, hogy életet kaptatok, hogy édesanyátok, édesapátok szeretete által fölneveltek benneteket, ide vezettek az Úr asztalához, és ezért tisztelettel és szeretettel kérem az édesanyákat, hogy tegyék föl kezüket gyermekük fejére, és az anyai áldással kérjük a Jóisten bőséges áldását és kegyelmét gyermekükre. Kérem édesanyákat, mondják utána az anya áldását. Urunk Jézus! Urunk Jézus! Aki ma először térsz gyermekünk szívébe, Aki ma először térsz gyermekünk szívébe, áld meg őt és vezess. áld meg őt és vezess. Ne engedd, hogy elszakadjon tőled, Ne engedd, hogy elszakadjon tőled, mert csak addig a miénk, mert csak addig a miénk, ameddig a tiéd is. ameddig a tiéd is. Vezess őt, Vezess őt, és az ő kis kezével együtt, és az ő kis kezével együtt, fogd szorosan a miénket is, fogd szorosan a miénket is, hogy mindnyájan egyet legyünk a te szeretetedben. hogy mindnyájan egyek legyünk a te szeretetedben. Titokzatos tested győzelmes erejében, Titokzatos tested győzelmes erejében, a hitben és reményben. a hitben és reményben. Amen. Ámen. Jóságos Istenünk, múzeumban nekünk, biztosítanak, aki kegyelmünk, és múzeumból készül az Úrányunkra, melyet elézoztunk, elki helybe rakva. Kérünk ezenből az életkönyvet, Krisztusnak szent testnek. Először járunk oltárunk elébe, befogadunk téged szívünk rejtekébe. Szőlőtő termését, tiszta bort is hoztunk, felajánlva néked mindenható Úrunk. Életkitalálvá változtatott részünkre, üdvözítsen minket Krisztusnak szent vére. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves családtagokat is. Ezen a Szent Liturgián gyermekekért imádkozunk. Kérjük Úristen áldását ő rájuk, családjukra, szeretteikre, hogy az Úr őrizze meg őket, és mindig Krisztus hordozó, igazi keresztényként éljük az ő életüket. Ezért ajánlunk fel a Szent Liturgiát, ezért imádkozunk mindannyian. Az egész világ
magához kérette az egyház presbitereit. Mikor ezek megérkeztek, így szólt hozzájuk: vigyázzatok magatokra és az egész nyájra. Azért rendelt ennek élére titeket előjárókul a Szentlélek, hogy igazgassátok az Isten egyházát, amely tulajdonvérével szerzett meg. Tudom, hogy távozásom után ragadozó farkasok törnek rátok, és nem kegyelmeznek anyáinak, sőt, még köztetek is támadnak olyanok, akik családbeszéddel magukhoz akarják csábítani a tanítványokat. Őrködjetek tehát és féssétek emlékezetetekbe, hogy 3 éven át éjjel-nappal szüntelenül könnyek közt intettem mindegyiketeket. Most pedig Istennek és az ő kegyelmébe ajánlok titeket, neki hatalma van arra, hogy fölépítse művét, és megadja nektek az összes többi szentekkel közös örökséget. Nem kívántam senki ezüstjét, aranyát vagy ruháját. Ti tudjátok, hogy ezek a kezek keresték meg azt, amire nekem és környezetemnek szüksége volt. Minden alkalommal megmutattam nektek, hogy hogyan kell dolgozni, és ezzel a gyöngéket segíteni. Jézus szavaira emlékezve, aki azt mondta, nagyobb boldogság adni, mint kapni. Ezeket mondta, aztán térre hullott, és mindnyájukkal közösen imádkozott. Vékesség néked, bölcsesség, figyelmezzünk! Lukács evangéliumának olvasása. Figyelmezzünk! Abban az időben Jézus az égre emelte tekintetét, így szólt: Atyám, elérkezett az óra, dicsőítsd meg fiadat, hogy fiad is megdicsőítsen téged, amint hatalmat adtál neki minden ember fölött, hogy mindazoknak, akiket neki adtál, örök életet adjon. Az örök élet pedig az, hogy megismerjenek téged, az egyedül igaz Istent, és akit küldtél, Jézus Krisztust. Én megdicsőítettelek téged a földön, véghez vittem a művet, amelynek elvégzését rám bíztad, hogy megtegyem. Most te is dicsőíts meg engem, Atyám, azzal a dicsőséggel, amelyben részem volt nálad, mielőtt a világ lett. Kinyilatkoztattam nevedet az embereknek, akiket nekem adtál a világból. A tieid voltak, és nekem adtad őket, és megtartották szavadat. Most megismerték, hogy mindaz, amit nekem adtál, tőled van, mert a tanítást, amit nekem adtál, átadtam neki. El is fogadták azt, és valóban elismerték, hogy tőled jöttem. Elhitték, hogy te küldtél engem. Én értük könyörgök, nem a világért könyörgök, hanem azokért, akiket nekem adtál, mert ők a tieid, és ami az enyém, az a tiéd, és ami a tiéd, az az enyém, és én megdicsőültem bennük. Én már nem vagyok a világban, de ők a világban vannak, én pedig te hozzád megyek. Szent Atyám, tartsd meg őket a te nevedben, akiket nekem adtál, hogy egyek legyenek, amik mi vagyunk. Amíg velük voltam a világban, én tartottam meg őket a te nevedben, akiket nekem adtál, megőriztem őket. Senki sem veszett el közülük, csak a kározott fiad, hogy az írás beteljesedjék. Most pedig hozzád megyek,
és ezeket elmondom a világban, hogy az én örömöm teljes legyen bennük. Kedves gyerekek, hoztam nektek egy képet. Láttatok-e már ilyet, vagy legalább ezt a képet? Hát nem igen, ugye? Mit ábrázol? Ki tudja megmondani? Ő? A kehelyben ki van? Helyes, Jézus van, ugye? Hát a kehely, ugye az ókorban, a királyok és ugye az előkelő emberek nem egy egyszerű pohárból ittak, mint mi manapság, hanem ezüst vagy aranykehelyből. Igaz, nekünk nincs egyik sem, csak egyszerű kehely, de mégis valahol a kehely az örök életnek a jelképe. És nézzétek meg, ebben a kehelyben maga Jézus ül. Hát tulajdonképpen ezzel a képpel foglalhatnám össze a mai napnak a lényegét, az első áldozást, amikor először részesültök ki Jézus Krisztusnak a szent testében és vérében, hiszen csodálatos és hála a Jóistennek, hogy bizony ő, mint egy falat kenyér, olyan akar számunkra lenni. A mindennapi kenyér, aki nélkül nem tudunk élni, aki az életünk része, aki reggel, délben, este ott van, aki egy kehelybe beleülve, lejöve az égből, itt van közöttünk, és most a ti kis testetekbe akar beleköltözni. Biztos szeretitek a fagyit, ugye? És a tortát? Azt is, ugye? De hát ha mindig csak fagyit ennénk, minden reggel, délbe, este, vagy mindig csak tortát ennénk, akkor mi lenne egy idő után? Hát szerintem megoldnánk, ugye? Nagyon szeretem édes számú vagyok, de hát biztos, hogy ha egy hétig csak tortát kellene ennem, akkor az már nekem is sok lenne. Hát bizony, egyetlen egy dolog van a világban, amelyre sohasem ununk rá, az pedig melyik eledel? A kenyér. Így van. Hát Jézus így akar lenni közöttünk, akire soha nem ununk rá, aki itt marad örökre velünk. Képzeljétek el, hogy ezt a kelyhet úgy is nevezhetnénk, hogy Krisztus hordozó. Ugye? De most, amikor első áldozók lesztek, ti is Krisztus hordozók lesztek, mert egy falat kenyérnek a formájában Jézus a ti testetekbe is bele fog költözni. Hát mondok most nektek egy példát. Volt nagyon-nagyon régen, jó 1800 évvel ezelőtt, egy bácsi, úgy hívták, hogy Kristóf. Hallottátok már ezt a nevet? Kristóf, hallottátok, biztos, hát sok ilyen nevű gyerek is van. Ez a Kristóf név, ez két görög szó összetétele, mégpedig szó szerint azt jelenti Krisztoforos. Magyarul annyit jelent, hogy Krisztus hordozó. És a mai naptól kezdve, gyerekek, ti is Krisztus hordozók lesztek, mert bennetek is ott lesz a Szent Eukarisztiában Jézus Krisztus. Na de hogy ki is volt ez a Kristóf? Hát nagyon-nagyon régen, ahogy mondtam, a 3. században, jó 1800 évvel ezelőtt élt Szent Kristóf. Egy nagyon erős testalkatú ember volt. Mondhatjuk így, jó, kigyúrt, erős ember volt, bár akkor még nem voltak ilyen konditermek, mint manapság, de hatalmas testtel és erővel rendelkezett Kristóf. Úgy, ahogy a Szentírás alapján tudjuk, Sámson is ilyen volt az Ószövetségben. Ugye olyan ereje volt, hogy meg bírta folytani az oroszlánokat is. Nos, hát ez a Kristóf is hatalmas erejű volt, és ő elhatározta, hogyha már ilyen hatalmas erő testet kapott, akkor ő a leghatalmasabb úrnak akar szolgálni. És elkezdte keresni, ki lehet ez az úr. Először elment egy királyhoz, és azt mondta, én szolgálni akarlak téged, mert bizony én erős vagyok, és erős királyt akarok szolgálni. De hát ez a király, gyenge, törékeny volt, félt mindentől, és egy idő után rájött Kristóf, hogy hát, ez bizony nem erős ember. Aztán
utána elment az ördöghöz. Azt mondta Krisztus, na hát, ha az ördög a legerősebb, akkor én őt akarom szolgálni. De idő után rájött, hogy az ördög is félt valakitől. Én pedig nagyon félt az ördög a keresztvíztől, a szentelt víztől, meg a keresztől. És csodálkozott is Krisztus. Hát, hogy lehet ez? Azt mondja az ördög, én vagyok a világ ura, és ő is fél valakitől. Ezért megkérdezte bizony egy öreg, szerzetesnek, remetét, hát ki a legerősebb a világon, mert én őt akarom szolgálni. Mondd meg nekem, ki az, akitől még az ördög is fél. És azt mondta neki ez a bölcs öreg remete, akit te keresel, az nem más, mint maga Krisztus. Maga Krisztus az, aki a világon a legerősebb, mert ő legyőzte az ördögöt és a halált és mindent e világban. Ezért elhatározta, hogy ő bizony megkeresi ezt a Krisztust, és kérdezte a remetét, hogy találom én meg Krisztust? Erre azt mondta a remete, keresztelkedjél meg, legyél keresztény ember, és a keresztség után részesülj a legnagyobb dologban Krisztus testében és vérében, és amikor ezt meg fogod kapni, akkor a legnagyobb Úr lesz, aki a te testedben szolgál, testedbe költözik, és őt szolgálhatod ettől kezdve. Úgyhogy Krisztus meg is keresztelkedett, meg is áldozott, szent áldozásban részesült, ahogy ti ma fogtok, és elhatározta, hogy bizony egész élete az lesz, hogy szolgálni fogja a fele barátait és a keresztényeket. Ezért Krisztus elköltözött egy hatalmas folyó mellé, mert a folyón nagyon-nagyon sok ember kelt át, mentek zarándokolni Jeruzsálembe, de bizony a folyó a sokszor kiszámíthatatlan volt, erős sodrású volt, hirtelen mélyült, és az emberek féltek, reszkedtek átmenni ezen. Ezért képzeljétek el, Krisztus épített magának egy kunyhót a folyó partján. Oda költözött, és amikor jöttek a zarándokok, akkor bizony magához ölelte őket, vagy így fölvette vállára kicsiket, akit csak bír mindenki, erős botjával vágta a vizet, és mindig keresztül ment a nagy folyó, és átvitte a zarándokokat. Egyszer csak, ahogy éjszaka aludt Krisztus, hallja, hogy egy gyerek szól neki. Krisztus, fölkelt először, körbenézett, hát nincs itt senki. Aztán sötétben, hogy lejjebb vette a szemét, látja ott egy picin gyerek. Hát mit keresel itt, kérdezte tőle, csak nem te szóltál. De igen, én vagyok. Segíts nekem, Krisztus, vigyél át ezen a folyón. Erre Krisztus mondta, hát csak ennyi a baj. Hát egy ilyen kis törvényt átviszem, félkézzel felkapta, a vállára tette, és már indult is a nagy folyóba. De bizony, hirtelen olyan sodrású lett a folyó, és azt érezte, hogy ez a gyerek, ez a teher egyre nehezebb. A könnyű kis gyerekből szinte már tonnányi nehéz súlyú valaki lett, és érezte, majd leszakad a vállam. És vitte, már az álláig ért a víz, alig bírt mozdulni, már azt hitte, hogy elvész, nagy nehezen küszködve, zihált lélekkel és szívvel ért a másik partra, és mondta is, hát te gyermek, ki vagy te, hogy ilyen nehéz lettél? Ki vagy te, hogy ekkora súllyal nyomod a vállamat? És ekkor megszólalt a kisgyermek. Ami a válladat nyomta, több volt, mint az egész világ, mert a teremtő volt az, akit áldoztál. Én vagyok ugyanis Krisztus, aki a leghatalmasabb, és akinek szolgálni akartál. Kedves testvérek, bizony, sokszor az élet mennyire nyomja a vállainkat is. Sokszor talán úgy tűnik, hogy elviselhetetlen terheket hordozunk. Talán úgy tűnik, hogy a Teremtő is nyomja a vállunkat, és nagy keresztet tesz ránk. De tudja, hogy az Isten ott van velünk, belénk költözik, életünk része akar lenni. Hogy meg akar tanítani bennünket, hogy ne önmagunkban bízzunk, ne a saját erőnkben, ne a saját tudásunkban, hanem csak egyedül a végtelen szerető Istenben, aki oly nagy teherként nyomta Krisztusnak a vállait is. És megtanulta Krisztus egy életben, hogy csak
az Istennel érdemes járni, hogy csak az ő útján érdemes járni. És ezután elindult, otthagyta a kunyhóját, ment az egész világban, elköltözött számú nevek városban, térítette az embereket, a katonákat, a börtönben járt, és mindenkit, akit csak tudott, Krisztus hordozóvá, krisztusi emberré tett. És Kristófot végül is mágia tüzére dobták 251 körül a keresztény üldözés alatt, de nem állott neki semmi. Végül befejezték, és így halt vértanú halált Szent Kristóf. Kedves gyerekek, ti ma Krisztus hordozók lesztek. Ti ma a kehelyből Krisztust fogjátok megkapni, a kenyér és a bor alakjában. Hiszen azt mondta az utolsó vacsorán a kenyérre, ami előtte volt, megáldotta, megszentelte, vegyétek, egyétek, ez az én testem. És igyatok ebből, ez az én vérem. Ezt tegyétek az én emlékezetemre. Mert valahányszor teszitek, rám fogtok emlékezni, és én itt vagyok veletek a világ végezetéig. Kedves gyerekek, ma Krisztus hordozók lesztek. Szent Kristófnak az utódai, a tanítványai. Kérlek, hogy legyetek hűségesek hozzá. Legyetek hűségesek Krisztushoz, mert nem csak először, hanem sokatszor kell majd részesülnötök Krisztusban, az eukarisztiában, hogy ti magatok is örökre igazi, Krisztus hordozó, boldog emberek legyetek. Én ezt kívánom nektek, hogy a nehézségek közepette gondoljatok Szent Kristófra. Vegyen ő is titeket vállaitokra, hordozzon, vigyen, és ti is vigyétek magatokkal Krisztus örökhírét, hogy ti az Isten gyermekei maradjatok mindörökkön örökké. Ismét
Ferenc római pápáról, Isten szerető Fülöp metropolitáról, Ábel püspökünkről, összes papságról, s az egész egyházi rendről, ezen szent hajléknak, boldog és örök emlékünk alapítói és jótevőiről, és mindnyájatokról, igaz hitű keresztények, emlékezzék meg az Úristen az ő országában, mindig most és mindenkor, és örökkön örökké.
hosszú életben, a te igazság igények helyes érvetésére. Dicsőítsük és magasztaljuk a te legtisztesebb és
hiszen Uram is vallom, hogy ez, amiben most részesülök, valóban a valóságos és megtisztált testedet, a te valóságos, megjelenítő életed. Kérlek magad, hogy ezeket méltóan vegyem magamhoz, bűneim bocsánatára, és az örök életre. Amen. Kedves gyerekek, mielőtt először részesültök Krisztus szent testében és vérében, vagyis Krisztus hordozók lesztek a Szent Krisztus is, előtte egy rövid kis verssel köszöntsétek a szállításán költöző Krisztus. Az oltári szentségben Jézus, te vagy jelen, hiszek bízom benned, imádlak, szeretlek, bármikor szívedet újra veszem, jó leszek ezen túl, jöjj hozzám, légy velem. Kitálom szívemet, térd be hozzám, kérlek, oly nagyon akarlak szeretni én téged. Jézusom, melegítsd a szívem szeretetre, hogy meleg lakásod legyen neked benne. Amen. És a szent áldozás a következő rendben lesz. Először a gyermeket fognak egyesével ide lépni, és részesülnek a Szent Eucharisztiában. Szeretettel kérem a kedves édesanyát, édesapákat, azok, akik természetesen most a Szent Jónáson végezték, és ugyanígy a családtagok is, akik a Szent Jónáson részesültek, akkor méltó lélekkel, tiszta lélekkel jöjjenek és részesüljük az Úr asztalából, Krisztus szent testében és vérében. Isten félelemmel, hittel és szeretettel közeledjen el. Áldott ki az Úr nevében jő, Isten az Úr kiveljen. Istennek szolgálója részesül Jézus Krisztus tisztaságon drága szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Amen. Istennek szolgálja, Bálint részesül Jézus Krisztus tisztaságon drága szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Amen. Istennek szolgálja Dániel, részesül Jézus Krisztus tisztasága drága szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Amen. Istennek szolgáló Zsófi részesül Jézus Krisztus tisztasága drága szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Istennek szolgálója Panna részesül Jézus Krisztus tisztasága drága szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Amen. Istennek szolgálja Tibor, részesül Jézus Krisztus tisztaságos drága szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Istennek szolgálója Léna, részesül Jézus Krisztus tisztaságos drága szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére.
Istennek szolgálja, otthon részesül, Jézus Krisztus tisztaságos, drága, szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Istennek szolgálója, Bella, részesül, Jézus Krisztus tisztaságos, drága, szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Amen. Istennek szolgálja, Tibor, részesül, Jézus Krisztus tisztaságos, drága, szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Istennek szolgálja, Zékény, részesül, Jézus Krisztus tisztaságos, drága, szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Istennek szolgálja, Nolan, részesül, Jézus Krisztus tisztaságos, drága, szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Amen. Istennek szolgálója, Áron, részesül, Jézus Krisztus tisztaságos, drága, szent testében, vérében, bűneinek bocsánatára és az örök élet elnyerésére. Mindenki részesültetek, ezt a szent testében, vérében, tisztelettel hívom a családot. Amen.
kicsiny gyermekednek, szegény kiskákában. Hódolva borulok lábaid elébe, hittel, imádással, áldásodott kérlek. Köszönöm Jézusom, hogy az enyémet kérlek, a szívemben örökködés legyen. Maradj mindig nálam, ne hagyd már el soha, szeretlek, nincsen nincs, szívem alanyodat állnak. Üdvözlés, tisztelet a népedet, és áld meg örökségedet. Szenteld meg azokat, kik házadékességét szeretik. Te viszont dicsőítsd meg őket Isteni előttel, és ne hagyjál minket, kik benned bízunk. Ajándékozz békességet a te világodnak, egyházaidnak, papjaidnak, szeretett magyar hazánknak és minden népednek, mert minden jó adomány és minden tökéletes ajándék belülről van, leszállvan tőled a világosság atyától. És téged dicsőítünk imád, neked hálát adunk, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor, és örökkön örökké. Az egész föld
kedves Marika és József hittanárok és kedves Zsolt atya! Szeretnénk Önöknek köszönetet mondani a gyermekeink első áldozásra való felkészítéséért. Nagyon hálásak vagyunk a kemény munkájukért, a türelmükért, a kitartásukért és az odaadásukért. Látjuk a változást a gyermekeinkben, amióta elkezdték a felkészülést. Erősebb a hitük, jobban megértik a Biblia tanításait, és lelkesebbek a szentmisén való részvételben. Köszönjük, hogy segítettek nekik megérteni az első áldozás igazi jelentőségét, és felkészítették őket arra, hogy méltóképpen fogadják Jézus Krisztus szent testét és vérét. Most már tudják a gyerekek, ha befogadják Jézust a szívükbe, ő a mennybe fogja befogadni őket. Tudjuk, hogy ez nem volt könnyű feladat, és nagyra értékeljük a befektetett idejüket és energiájukat. Biztosak vagyunk benne, hogy a tanításaik örökké megmaradnak a gyermekeinkben, és segíteni fognak nekük az életük során. Isten áldja meg Önöket a munkájukért. Köszönjük szépen, nagyon kedves. Marika, gyere, parancsolj először. Te. Jó, adjátok oda, Marika. Marika néni, puszit adjatok szépen. Sok szeretettel a szülők ajándékát. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Menjetek, várjatok a fiúk, jó? Gyertek ide. Józsi atya, gyere. Józsi vagy, atya. És oda is adják. Ez az nagyon jó. Sok szeretet. Sok szeretet. Lili. Köszönöm szépen. Zsolt atyának add oda, jó? Köszönöm szépen én is. Köszönöm szépen, gyertek előrébb. Köszönöm szépen Ibolyának, aki az édesanyák között tényleg fölvállalt ezt a szép beszédet. Hálás szívvel köszönjük nektek. Virágok édés között legyen. Köszönjük szépen. Mielőtt azért hozzákezdenénk a reggelihez, én is szeretnék egy kis ajándékot minden gyermeknek adni. Én készültem egy szép imakönyvvel, és egy szép emléklappal. Úgyhogy azt szeretném mondani, akiknek mondom a nevét, az jöjjön már ide középre, és itt egy köszöntéssel fogjuk átadni. Jó, Literáti Zsófia. Isten éltessen, Zsófikám. Ügyes voltál, jó Isten, sok örömet, boldogságot adjon neked, jó? Következő, Mester Lili. Isten éltessen, sok szeretettel, Lili, és sok boldogságot. Egy imakönyv és egy emléklapot adok nekik. Aztán Léna. Hol vagy, Léna? Isten éltessen, sok szeretettel. Jó Isten vigyázzon rátok, és fogad szeretettel. Következő Molnár Panna. Gyere, Panna. Hát neked az életedben sok-sok Kristófi oltozás volt. Örülök, hogy itt vagy. Bella. Bella, gyere Bella. Sok szeretettel gratulálok neked is, jó. Nyertes. Következő Botont. Boti, gyere. Gratulálunk szeretettel, ügyes fiú légy, és várunk jövő hétről is. Isten éltessen, fogad szeretettel. Otto Zétény. Zéti, gratulálunk. Jó Isten, sok-sok örömet, boldogságot adjon neked, ügyes fiú légy. Fogad szeretettel, jó? Következő kisfiú, Tibor, Vajda, gyere Tibor. Gratulálunk neked is, jó Isten, sok-sok örömet, boldogságot adjon. És ügyes minisztrásom legyen, mint a tesóm, jó? Várlak. Dániel, kicsi a bors, de erős, ugye Dani? Sok szeretettel gratulálok neked is, Isten éltessen. És tudod, Dani, a csikos harisnya az enyém. Nolan, hol vagy, gyere Nolan.
Gratulálok neked is, jó, sok-sok örömet volt. Fogad szeretettel ezt a kis ajándékot. Áron, aki Mózes szóvivője volt, ugye, az Ószövetségben, te is Krisztus szóvivője legyél, jó? Fogad szeretettel. Bálint, gyere Bálint, hol vagy? Szeretettel köszöntünk, ügyes fiú vagy, és örömmel látunk. És Tibor, gyere Tibikém! Sok szeretettel köszöntünk, ügyes fiú legyél, Isten kísérje érteteket, sok boldogságot kívánok. Jó, fogad szeretettel, itt fog érdekelni, jó? Gyerekek, egy rövid kis reggeli lesz, egy rövid imát elmondunk az Atyának, Fiúnak, Szentlélek nevében, amen. Jöjj el Jézus, légy vendégünk, áld meg, amit adtál nékünk, amen. Hogy jó essék, Jézus neve dicsértessék, amen. Az Atyának, Fiúnak, Szentlélek nevében, amen. Na hát egy picit kis kalács, egy kis kakó és teja van, csak egy jelképes kis közös asztal, ahogy együtt voltunk az úrasztalánál, most együtt vagyunk itt is, jó? És akkor utána kedves szülőknek köszönök minden további szép napot, szép ünneplést, örömteli, boldog napokat, és jövő héten pünköstkor jön a Szentlélek, ő el fog jönni, remélem ti is lesztek, jó? Hallgatás, beleegyezés. Jó, dicsőség Jézus Krisztus.